Hét napirendi pontot tárgyalt az év első testületi ülésén Paksváros önkormányzata, melyen milliárdokról is döntöttek. A Paks 2-es beruházás kapcsán kétszer közel 2 milliárdos bevételt tudott realizálni a település a 2019-es költségvetésében. Ennek a 2020-ra való átvezetése miatt hetedszerre is módosították azt. Ezekből az összegekből nagyszabású tervezésekre nyílik lehetőség az atomvárosban, úgy mint Paks egész közigazgatási területén az ivóvízellátás, a csapadékvíz és szennyvízelvezetés megtervezése, új városközpont létrehozásának kialakítása, a Pollák Mihály út melletti terület felvásárlása, ahol rekreációs központ és egy új lakónegyed kialakítása van tervben. Az önkormányzat megalapította a Paksi Közlekedési Kft.-t is, mely a fenntartható városi közlekedés fejlesztést tervezi meg és hajtja végre. 2021-től, januártól már szeretnénk, hogyha helyi tömegközlekedést csak és kizárólag az önkormányzat saját feladatellátásban ennek a cégnek a megbízásával oldaná meg, de szeretnénk itt szintet lépni is, hiszen ez a jelenlegi közlekedési rendszer elavult. Pakson 2021-től új területeket szeretnének behozni a környezetbarát tömegközlekedésbe, és a járatsűrűséget is szeretnék növelni.